Ezentúl nem lesz semmilyen közlekedési korlátozás a spanyol főváros központjában. A korábbi légszennyezés elleni programot felfüggesztik. A polgármester szerint ugyanis nem volt semmi eredménye, csak a helyieknek okozott kellemetlenségeket. Az itteni boltosok közül többen örülnek az intézkedésnek. A korlátozással nem csökkent a légszennyezés, csak létrehoztunk egy gettót a kisboltoknak. Ha nem rendezik a helyzetet Madrid központjában, nem tudjuk, meddig tudunk itt tovább működni, mondja ez a boltos. Az új madridi városvezetés lekapcsolja az ellenőrző kamerákat. Ezzel végleg lezárul az előző polgármester által indított projekt. Azt kérjük ettől az új politikai vezetéstől, hogy gondolják újra, keressenek új megoldásokat, hozzanak új döntéseket, amelyek elviselhetőbbé teszik Madrid központjában az életet, kérte ez az aktivista. Egy környezetvédő csoport demonstráció tervez a korábbi korlátozás felfüggesztése ellen. Az új önkormányzat még nem döntött arról, milyen alternatíván dolgozzanak ki, ami jobban megfelelne az itt élőknek és a zöldeknek is. Csökkent a károsanyag kibocsátás, ezért nincsenek értelme. Miközben sehol máshol Európában nem szüntetik meg az ilyen zónákat, azt felfüggesztik, ahol az első 6 hónapban ilyen jól működött, mondja ez az aktivista. A madridiak véleménye megoszlik a témában. Akik ide járnak dolgozni, azok egyszerűen nem jutnak be a munkahelyükre. Ennyire egyszerű, véli ez az autós. Ami a légszennyezést illeti, újra szagolhatjuk a benzint, mondta ez a nő. Mostantól újból áthajthatnak az autósok a spanyol főváros központján, anélkül, hogy a büntetéstől kellene félniük. Helyszíni tudósítunk Madrid egyik legforgalmasabb utcáján állva azt mondja, ez a hely vált a szimbólumává ennek a vitának. A korábbi intézkedéssel a gyalogosok jártak jól, teret nyertek az autósoktól. És ez nem az egyetlen probléma, amivel az új önkormányzatnak meg kell küzdenie. Az Európai Unió arra figyelmeztette Spanyolországot, hogy szankciókkal kell számolnia, ha nem tesz valamit a levegőszennyezés ellen. Jaime Velázquez, Euronews, Madrid.